Amy, I took a look around for any other documents from the 90s. I found numerous cases where motivated high school kids started to develop games. Their amateur environments were balanced out by huge internal motivation. The developers of the game Drift worked relentlessly for 9 years to have a published game, which they achieved in the end. Konkrétan én ilyen margyonos kelljen éltem folyamatosan. Néha volt piros arany. És akkor ez így ment, és akkor ez minket nem zavart, tehát mi úgy voltunk vele, hogy ezt bele kell tenni, elérjünk egy bizonyos pontra, és akkor majd milyen jó lesz, ha ezt majd megmutatjuk. Nem volt még bennünk az ambíció, hogy mi meg felelősség, hogy mi pénzt keressünk ezzel. És annak örültünk, hogyha valami áttörő dolgot elértünk, tehát mint én tudományos munkát végeznél, hogy szeretnénk egy olyat alkotni, ami még nincs. És igazából ez adta azt az óriási motivációt. Another game, Amy. It was released under the name of Perihelion in 1993 by the UK-based Psygnosis. It was also developed by high school kids. Fogalmunk sem volt, hogy kell szerződni, mire kell odafigyelni, semmit nem tudtunk. Hát így úgy gondoltuk, hogy majd ezt így odaadjuk nekik, ők megküldik a pénzt, jó lesz. Igazából az volt ami meglepő volt velünk kapcsolatban nekik, hogy nem kértünk előleget. Tehát megkérdezték, hogy mire van szükségünk a fejlesztéshez. Én valamilyen leharcolt Amiga 500-ason fejlesztettem. Úgyhogy az volt az én egyetlen kérdésem, hogy küldjenek egy normális gépet, hogy legyen mind dolgozni, és oké. Egy panellakásnak mondjuk 10 négyzetméteres szobájában laktunk 3-an. Annyira nem volt hely, hogy a végén én már az erkélyen aludtam, mert volt egy erkély hozzá. The developer of Perihelion, Gyula Szentírmai, was then a lead programmer for Theocracy. This was an extremely complex strategic game, which was developed by Zsolt Vámosi's company, Philos Laboratories. Akkoriban a Dűne, illetőleg a Command & Conquernek nagy sikere volt, a Warcraftnak is utána nagy sikere volt, és próbáltam egy olyan játékot kitalálni, ami a Civilization-t és a Warcraftot ötvözi. Elég sokáig tartott, mire kiforrott a végleges dizájn. Tehát az elején úgy indult, hogy írjunk Command & Conquert, ami Dél-Amerikában játszódik az aztékokkal. Elkezdtek jönni emberek ismeretségi körből, volt, aki a Keraville-ba volt eladó, közölte, hogy ő tud rajzolni. Volt, aki mondta, hogy akkor programozna, jó, akkor ülj le, programozzál, jött egy ember, nagyon csúnya volt, nem baj, ülj le rólad, mintázzuk a szörnyeket. Since the development was running on Zsolt's savings, the team only had a couple of months to make a demo from scratch that was presentable to publishers. Nagynénémnek a könyvelő irodájában kaptunk egy szobát, és totál garázs, ahogy ez így működött. Annyira messze volt, hogy igazából azzal lehetett volna járni, de egy idő után mi kértük, hogy inkább ott szeretnénk az asztal alatt aludni, mert nem akarunk minden nap 3 órát utazni. Nem volt takarunk, úgyhogy a függönyökbe csavartuk magunkat. Egy pokrócon aludtunk benne, a szőnyegpadlón. Hónapokon keresztül megint semmi más sem volt, csak alvás munka. De így 5 hónap alatt meglett az a demo, ami utána kiment az E3-ra, és amit akkor még Interactive Magicnek hívták azt a kiadót, aki ezt megvette. Egyszerre kellett volna fejleszteni és növekedni is, és az új embereket ugye beállítani a munkába. Ők nem tudták elkezdeni már az újabb milestone-okon való dolgozást, úgyhogy a milestone elkezdett elcsúszni. Nyilván akkor, hogyha a milestone elcsúszott, a kiadó nem fizetett. És hogyha nem fizetett, én se tudtam fizetéseket osztani, úgyhogy kezdett nagyon elméregesedni benne a cégben a szituáció. Én akkor egy 10 kilót fogytam, tehát nem látszódott kiút, és hát a fiúk is próbáltak megoldást keresni, akkor a tudtamon kívül elkezdtek befektetőket keresni. The investor they found was Victor Zambo, the same guy who was the first to knock on Novotrade stores saying he wanted to develop games. By the time, he already had a 100-person operation that developed enterprise software. Nem akartam már fejlesztő lenni, nem akartam a cégnek az operatív vezetését, viszont a stratégiai vezetését akartam megvalósítani. Tehát egy ilyen második chance, second chance projekt volt, és tudtunk segíteni annyit, hogy tovább lökjük ezen a krízisen, aztán persze jött a következő krízis, hogy az amerikai kiadó az gyakorlatilag kilépett a projekt mögül, és akkor a Zsolt herőkös küzdelemmel szisztematikusan végigkereste az összes európai kiadót, és végül a Ubisoftnál
komoly érdeklődés volt, és ki is mentünk, azt hiszem 2 találkozás, 3 látogatás szerződés. Amy, I have discovered uncharted territory with the help of TerrUp2. I managed to find some newspaper articles about Theocracy, which were published in 2000. Even though it got some bad reviews, others called it the most grandiose real-time strategy game. TerrUp2 is not really a game because it has no rules, but you speed up and down awesomely, which was exciting for kids in 1996. No other games had such realistic physical effects at the time. Akkoriban még fizikai engine-ek, meg fizikai szimuláció, meg és a rendes fizika nem létezett számítógépen, mert túl drága volt, túl költséges volt számolni. Na most még talán 2D-s fizika se. Tehát erről nem voltak könyvek se igazán, hogy hogyan szimulálunk fizikát, és valahogy nekem a mozgás, meg fizika, inkább talán a mozgás része az mindig is érdekelt, és elkezdtem kísérletezgetni ötletekkel. Nem konkrétan az volt a cél, hogy csináljak egy játékot. Igazából az volt a cél, érdekelt a fizika, meg mechanika, meg hogyan mozognak dolgok, és az igazából onnan indult, hogy tényleg érdekesen mozog, meg csak törtem az agyamat rajta, hogy aztán végül autó lett belőle, az merő véletlen, lehetett volna belőle hadihajó, vagy repülőgép, vagy bármi. Amy, I found new names in connection with TerrUp2. Tamás Kozák and Ákos Diviansky were just over their high school kids developing the Amiga Game of the Year phase when it came along. A TerrUp2-t, mikor először megláttam, akkor én ámulattal tekintettem rá, csak néztem ki a fejemből, és úgy játszottam vele, és meg sem fordult a fejemben, hogy ezt valaki olyan készítette, aki számomra elérhető. Nem úgy magyar legyen, vagy esetleg a telefonszámát, vagy az e-mail címét megtudhassam, mert erről álmodni nem mertem. Azt hittem, hogy ezt valaki nagyon távoli amerikai zseni készíthette. Fortunately, Danish Nagymáté was a Hungarian genius, not an American one. They started developing a game together. It was insane, envied by the UK-based Codemasters, even though eventually Codemasters published the game. Valahogy úgy tekintettek főleg Dénesre, mint valami csodabogár, aki ilyen fizikát tudott programozni. Ők maguk is elmondták, hogy bárcsak nekik ilyen fizikájuk lenne a Colin McRae Rally-ban, vagy a Tokari Drive-ban, mert később meg is hívtak bennünket tanácsot adni, hogy hogyan készítsenek törésmodellt, meg fizikát a következő Colin McRae Rally-hoz, meg Tokari Drive-hez. Amit én akkor kitaláltam, amit a TerrUp2-höz csináltam azt a fizikát az autóknak, az részben onnan származott, hogy nem volt tudásom arról, hogy pontosan, tehát a bevált módszerek, hogyan számolunk, hogyan szimulálunk merevtest fizikát, nekem kellett kitalálni a saját módszeremet, de gondolom ebből, hogy mi a saját nem létező hátterünk alapján föltaláltunk olyan dolgokat, amit ők nem mertek, meg nem is gondolkodtak ilyen módszereken, azért ezekből kijöttek érdekes dolgok. Nem azért csináltuk játékokat, és nem úgy csináltuk olyan módszerekkel, amiket egyetemen vagy valahol megtanítottak, hanem mi találtuk ki. Senki nem volt fölöttünk, aki igazán megmondta volna, hogy mit csináljunk, ezért azt csináltunk, amit akartunk. Ki tudtunk találni olyan célokat, ami lehet, hogy nagyon vadambiciózus, épeszű ember nem kezdett volna bele, de mivel nekünk nem mondta meg senki, hogy ezt nem lehet megcsinálni, ezért megcsináltuk. Mission accomplished.